Sziasztok, én Kungli Dávid vagyok, és ez itt az Inside the Offside EB kibeszélő adása, és ezúttal ismét itt ül mellettem Rajnai Attila, egykori NB1-es labdarúgó, illetve a Budaörs utánpótlásának szakmai igazgatója. Szia Attila! Hello! Köszi, hogy ismét itt vagy. Hát történtek velünk dolgok azóta, amióta legutóbb ugye találkoztunk, mert hogy ugye még a német mérkőzés előtt, a svájci mérkőzés után beszéltünk. A német mérkőzésben nem annyira mennék bele, ugye az ismert okok miatt, mert hogy azóta jött egy Skócia elleni győztes találkozó, és hát nyilván ugye most eufória, katarzis és mindenféle más van. Van ok a katarzisra? Hát nézd, abból a szempontból biztos, hogy ugye megszereztük az első győzelmünket a csoportba, ami ugye most bármilyen ilyen világeseményről beszélünk, azért az valahol egy nagy dolog, tehát egy olyan szintű válogatottnak, mint a magyar, mert hát azért még a top nemzetekhez nem tartozunk, tehát azért azt gondolom, hogy itt azért minden megszerzett pont, illetve győzelemnek azért szerintem nagy értéke van, bármilyen is lesz az elég a végén. Én azt gondolom, hogy nagyságrendileg körülbelül olyan 4 ponttal gondolkodtunk, hogy az a teljesen reális, hogyha azt el tudjuk érni. Ugye valószínűleg ebbe az volt benne, hogy Németországtól nagy részben ki fogunk kapni, a svájciakkal játszunk egy jó meccset, amiben bármi benne lehet, tehát hogy akár nyerhetünk, kikaphatunk, vagy egy X, tehát egy X-et azért gondolom el szerettünk volna hozni, és akkor Skócia, aki talán azt mondjuk, hogy idézőben a leggyengébb lehet ebbe a négyesbe, akkor őket, ha megverik, akkor van 4 pontok, és akkor akár tovább is lehet jutni. Ugye ez az, ami ugye nagyon nehéz, mert hát itt senki ellen nem lehet azért biztosra menni, és láthatjuk, ugye, hogy ebből ugye csak 3 pont lett sajnos. Így van, de hát azért azt gondolom, hogy van minek örülni, mert hogy ugye, hogyha rátekintünk a jelenlegi táblázatra, akkor ugye Skóciát ezzel a győzelemmel magunk mögé utasítottuk, és hát, ami számunkra még fontosabb az, hogy a harmadik helyezettek ranglistáján gyakorlatilag jelen pillanatban a harmadik helyet foglaljuk el. Ugye minden más válogatottnak még van egy mérkőzése, tehát ez nagyon fontos. Ugye az osztrákokat és a szlovákokat hát azt gondolom, hogy már nehezen fogjuk beérni. Ugye ráadásul a szlovák csoportban 3 pontos, vagy 4-3 pontos is van azzal, ugye, hogy a belgák és az ukránok is nyerni tudtak. Ugye az ukránok pont a szlovákokat verték, a belgák pedig ugye a románokat verték, de hát ugye ezzel együtt is a szlovákoknak 3 góllal jobb a gólkülönbségük, sajnos. Ebből kifolyólag viszont van 3 csoport, aminek még, tehát az adásfelvétele pillanat, vagy az adásfelvételének pillanatakor van 3 csoport még, amelyből még a harmadik helyezett ugye minket követ. Ugye jelen pillanatban a negyedikek a szlovének, akik még tovább jutó helyzetben vannak. Ugye ott vannak az 5. helyen az albánok és a csehek. Na most ebből nyilván ugye az albánok a spanyolok ellen játszanak, a csehek pedig a törökökkel játszhatnak kiki mérkőzést. Ugye a törököknek van 3 pontjuk azzal, hogy ugye Georgiát legyőzték, de hát a portugáloktól meg tükörsima vereséget szenvedtek, de erről majd ugye beszélhetünk akár a második forduló tekintetében. Illetve hát a szlovének ugye Angliával fognak meccselni, tehát abban meg azért van bizodalmunk, mert nyilván ugye az angolok ott a favoritok vagy esélyesek. Én azt gondolom, hogy menjünk bele azért mégiscsak először a német meccsbe, de csak szőrmentén érintsük, tehát nem fogunk itt nagy elemzésekbe kezdeni. Ugye ott történtek dolgok, elsősorban ugye az első gólra gondolok, ugye a Gündogan és az Orbán csörtéjére, mondjuk így. Te azt hogyan ítélted volna meg, vagy hogyan láttad? Én azt gondolom, hogy ez egy szabálytalanság volt, szerintem azt le kellett volna fújni. Orbán már belépett Gündogan elé, tehát onnantól kezdve én azt gondolom, hogy ez nem egy teljesen test-test elleni párharc volt, hanem hátulról lökte az Orbánt, tehát innentől kezdve én szerintem ez szabálytalan volt.
a mérkőzésnek ugye mondjuk azt, hogy még az elején történt ez, ugye a 22. percben. Nagy hatással volt szerinted ugye a későbbi folyamányára a mérkőzésnek, vagy alapjaiban véve határozta meg, vagy valószínűleg azért a németek ezt a mérkőzést 3 ponttal abszolválják mindenhogy? Hát most nyilván ezt ugye nehéz azért így utólag kitalálni, azért én azt gondolom, hogy ezek ellen a nagy, tehát úgymond top csapatok ellen, amikor játszunk, akkor azért az nyilván nekünk segít, ha minél további húzzuk úgymond kapott gól nélkül. Azzal ugye mi nekünk is nő ugye az önbizalmunk, ők ugye lehet, hogy idegesebbek lesznek, azért mégiscsak még a második mérkőzés volt, azért hazai pályán vannak, ráadásul egész bátran fociztunk, ugye 45. percben gólt is rúgtunk, ugye, amit ugye Les miatt nem adtak meg, teljesen jogosan egyébként, tehát igazából azért voltak lehetőségeink, és akkor azért nem mindegy, hogy ez 0-0-nál vannak ezek a lehetőségek, vagy már ugye egy német vezetésnél. Így van, hát ugye, amint említettem, annyira mégsem akarunk belemenni azért így a dolgokba, mert itt a fő az a skót mérkőzés lesz, legalábbis az adásnak ugye ezen van a fókusza. Hát 2-0-ra gyakorlatilag mondjuk azt, hogy elvéreztünk csúnya szóval, de mégis hősiesen tettük mindezt. És hát ebből gyakorlatilag erőt merítve lehet azt mondani, hogy mentálisan egyébként hiába volt egyébként egy vereség Németország ellen, azért tudott az erőt adni, meg még egy kicsit ilyen kis bögdösödés is volt, hogy azért akárhogy is, de partiban voltunk a németekkel, ha azt nézzük, hogy mondjuk milyen volt a meccsképe akár. Hát igen, nyilván most már lehetne visszamenni még ugye a Svájc meccsre is, ugye, ahol a második félidő azért nem nézett ki rosszul véleményem szerint, ugye utána jött a német meccs, az se nézett ki rosszul a mi szemszögünkből, annak ellenére ugye kikaptunk, és ugye úgy érkeztünk ebbe a skót meccsbe, ugye mindkét csapatnak teljesen tiszta volt a szándék, hogy meg kell nyerni a mérkőzést, úgyhogy picit a játék is úgy alakult, egy kicsit ilyen nehézkesen indult be, eléggé olyan volt, mintha nagyon tartana mindkét csapat a másiktól, biztonságra törekedett, senki nem akarta megkapni az első gólt, és azért is volt talán langyosabb úgymond az első félidő, és ahogy mentünk bele a végébe, és ugye döntetlen állásnál, ugye akkor a vége az eléggé felpörgött már. Mi volt szerinted egyébként Marco Rossinak az alap meccs terve, illetve azzal, hogy gyakorlatilag 2 helyen, és nem titkoltan 2 helyen változtatott, ugye bekerült Callum Stiles ugye Nagy Ádám helyett, illetve hát bekerült Botka is, aki ugye az értékelések alapján egyébként a mezőny, sőt nem csak a Magyarország mindenféleképpen, és nem csak Magyarország, hanem a mezőnynek a jobbik felébe is tartozott, abszolút hozzá tudott tenni a játékhoz. Szóval mi volt Rossinak az alapelképzelése, szerinted te hogy láttad? Vélemény szerint ugye elviekben úgy néz ki, hogy a magyar válogatott azért a skótnál jobb válogatott, akár egyénileg is, tehát én azt gondolom, hogy jobb futballistákból áll. Mégis én azt láttam, hogy vélemény szerint mi átadtuk a területet a skótoknak. Hát annyira átadtuk, hogy 64%-ban birtokoltak az első félidőben. Így van. És az volt szerintem az ötlet, mert egyébként ugye ez nem párosult semmilyen helyzettel, tehát hogy igazából hiába birtokolták a labdát, tulajdonképpen nulla, ugye látjuk az XG-t is, tehát konkrétan tehát ez semmilyen gólveszélyt nem jelentett a kapunkra. Én azt gondolom, hogy ezzel az volt a tervünk, ha ez tudatos volt, hogy egy picit kimozdítsuk őket a komfortzónájukból, mert ők szerintem ehhez azért nincsenek hozzászokva, hogy ennyi labdát birtokoljanak egy ellenféle ellen, és nekik kell úgymond egy ilyen pozíciós futballt játszaniuk, és nekik kéne megbontani egy ilyen zárt védekezést. Ebbe szerintem ők nem jók. És lehet, hogy ez volt egy ötlet, hogy adjuk át nekik a területet,
próbáljanak ők építkezni, próbáljanak támadásokat vezetni, egy szűk területen az valószínűleg nincsenek meg a képességek, tehát nem fogják ezt abszolválni, és ha abból mi labdákat tudunk szerezni, akkor tudunk adott esetben gyors kontrákat, gyors támadásokat vezetni. Hát én szerintem ez lehetett egy alapkoncepció, legalábbis az első félidő alapján így nézett ki. Amellett, ami érdekes volt, talán én hiányoltam egy picit is, hogy viszont nem nagyon játszottunk mi, tehát amikor mondjuk volt egy játékkezdés, játékfekvés, akkor nagyon sokszor fölrúgdostuk a labdát, tehát nem mertünk úgy játszani, amit pedig már sokszor nagyobb nemzetek ellen is úgy igazából csináltunk, most úgy nem játszottunk. Most az, hogy tudatos volt, vagy esetleg ott adott esetben a játékosok ezt nem akarták felvállalni, ezt nem tudom, és sokszor rúgdostuk föl a labdát, tehát tulajdonképpen ugye a Varga Barnának a fejre nagyon sokszor felrúgtuk úgy a labdát, hogy tulajdonképpen esélytelen volt. Ebből volt ugye egy labdavesztés, ha nem tudtuk felszedni a lepattanókat, másik labdákat, és akkor utána tulajdonképpen folytatódott ugyanaz, hogy megint mi visszaálltunk, ők megint próbálkoztak, és úgy ezért nem nagyon alakult ki tulajdonképpen egy folyamatos játék, amiből tudtunk volna mi is azért úgy építkezni, és több helyzetet kialakítani. Ugye említetted, és én is így gondolom, hogy ugye nyilván a meccstervnek a része volt az, hogy átadjuk, szerintem tudatos volt egyébként nyilván, hogy átadjuk a kezdeményezést a skótoknak, mert az, hogy 64%-ban birtokolja a skót válogatott ellenünk, hát nem tudom. Meg nem tudom azt sem egyébként, hogy a skótok mennyire akarták ezt, és pont erre irányul a kérdésem, hogyha 2 olyan válogatott van a pályán, vagy 2 olyan csapat egyébként, tehát nem muszáj válogatottra gondolni, ha 2 olyan csapat van a pályán, amelyik nem akarja, meg nem szeretné birtokolni a labdát, akkor ezt hogy kell elképzelni egyébként, hogy történik gyakorlatilag a labdának az átadása? Vagy hát nyilván most, ha nálad van a labda, akkor azért valamennyire fogod birtokolni, és akarsz is támadást vezetni. Most nyilván, amikor az ellenfélnél van, akkor ugye nem helyezel rá olyan nyomást, hanem inkább visszábálsz, megpróbáld letolódni a labdákat, és ugye abból próbálsz labdát szerezni, az nem túl agresszív se, az általában saját térfeles védekezés, és nem egy kezdeményező védekezés igazából, hanem tulajdonképpen reagálsz az ellenfélnek a mozgásaira, meg hogy járatják a labdát, és tulajdonképpen abból próbálsz majd labdákat szerezni. Ugye ez a saját térfélen, ahol beállsz most nagyjából mondjuk 10 emberrel, és el vannak osztva a megfelelően területek, akkor azért nagyon nehéz azt megbontani, illetve az ugye kellenek azok a kreatív játékosok, akik egy az egyeznek, le tudnak venni egy-egy védő játékost, és akkor esetleg ki lehet harcolni már emberelőnyös helyzeteket, amiből már azért veszélyt tudnak okozni, de hát ilyen játékosaik a skótoknak azért nincsenek, ugye ezt láttuk. Igen, egyébként olyannyira, hogy aki olvassa a nem tudom, brites angol lapokat, vagy sajtót, ott ugye az angol szakemberek egyébként le is írták ezt szintén, hogyha egy az egy elleni párharcokra kerül sor, akkor Skócia gyakorlatilag elveszett. Ugye gondolván ugye arra, hogy Sallai is nagyon jól egy az egyezik, Szoboszlai is azt lehet mondani, hogy jól egy az egyezik. Tehát, nyilván itt most az 1-1-nél én ugye azokat úgymond a részükről a támadó 1-1-eket mondtam, tehát hogy most ugye te arról azt mondod, hogy a mi részünkről, igen, az egy kicsit más, de én azt mondom, főleg az ő támadó játékukról beszéltem előbb, hogy hát az gyakorlatilag egy ilyen nagyon nehéz dolog. Igen, nagyon nehéz, mert nincsenek olyan típusú játékosaik, akik akár a szélén mondjuk ők egy az egyben le tudja venni adott esetben a Botkát, vagy a Bollát, vagy a másik olyan Kerkez Dárdait, hanem igazából ez nem nagyon ment nekik. Hát olyannyira nem, hogy Clark gyakorlatilag hogyha a 4 középpályás megnéztük, akkor a 4 középpályás az a 4, mondjuk azt, hogy legnagyobb nevű középpályás volt, akit be lehetett tenni ugye a skót csapatban, ugye McTominay, McGregor, Gilmore, meg McGinn. Ugye, ebből 3 is ugye a Premier League-et megjárt, ugye a Premier League-ben játszó játékos, McGregor meg hát ugye a Celticnek a játékosa is alapvetően a tempó, tehát a játék tempójáért felel, tehát ő egyébként középen maradt.
amivel ugye együtt járt az is, hogy McTominay és McGinn inkább ugye a pályának tehát gyakorlatilag szélsőt játszott. De hát ugye, amint említettél, egyikük sem szélső, mert nincs erre alkalmas játékosuk. Igen. Egyébként az érdekes, hogy ugye a skótoknak egy óriási fegyvere általában ugye a Robertsonnak a felfutásai, mondjuk ez, de egyébként a Liverpoolnál is ugyanez megfigyelhető, ugye az Alexander-Arnold esetében, ugye a másik oldalon, illetve Robertson a bal oldalon. És egyébként én azt gondolom, hogy a Rossi meccs terve az még akár erre is irányulhatott, vagy itt is jól jöhettünk ki, mert ugye a Robertsonnak a felfutásai miatt ugye nagy terület keletkezhet ugye mögötte alapvetően, és oda berugdosni akár Sallainak. Most nem azt mondom, hogy ebből lőttük a gólt, mert ott már gyakorlatilag Hát fejetlenség igen, az volt. már nem, tehát ez de alapvetően a támadó játékunk azért akadozott, tehát azért nekünk se volt túl sok minden, főleg ugye az első fél időben, a másodikban azért ez egy kicsit már más volt. A másodikban azért ez már jobban működött, de ugye ezt beszéltük, ugye, hogy amint ugye haladunk ugye a vége felé, és fogy az idő, és ugye az X-asztőnkben senkinek nem volt jó, ott azért többet fognak kockáztatni a csapatok, és akkor több terület is nyílhat mögöttük. Hogy az az érdekes, hogyha a teljes statisztikát megnézzük, akkor a skótoknak nem volt kaput eltaláló lövése az egész mérkőzésen, és ami még... Mint a német meccsen se. Így van. És a másik érdekesség, hogy egyik csapat sem érte el, hiába a nagy helyzetek, egyik csapat sem érte el az össz-XG-t tekintve az 1-es számot, tehát hogy még egyébként összeadva sem érték el a két csapat az XG-ket tekintve az 1-et, de szerencsére nem XG-re játsszák a mérkőzést. Gyakorlatilag itt a 8. perc, hát ez egy... Megmondom őszintén, hogy... Nulla távolélövés. Lehet, hogy megkövetsz, de én ezt elég nagy hibának tartom, hogy ő ebbe a szituációba ezt így előtte, mert ott azért le kellett volna játszani, én vélemény szerint itt a 2-1, ha azt betolja oda a Barnának, akkor rá tudja tolni az 5-ös játékosukra, a belső védőre, és benn van a 16-oson belül, még akár egy jó átvétellel, még egy jobb szögből is tud lőni, tehát én azt gondolom, hogy ezt azért nem biztos, hogy el kellett volna lőni, így döntött a játékos, van ilyen. Nem követlek meg, mert egyébként amikor néztem a mérkőzést, ugyanez volt a fejemben, hogy hát egyébként leteszi, és lehet, hogy akár még zicserpassz is lehetett volna. Jó, persze ott volt, ha jól látom, akkor Henley, de azt gondolom, hogy igen. Azt gondolom, hogy azért ebből többet ki lehetett volna hozni. Minden esetre arra jó volt azért, hogy legalább jeleztük, hogy itt vagyunk a pályán. A 41. perc, ez egy zseniális labda Szoboszlaitól. Ez egy nagyon szép variáció, biztos, hogy tudatos, ugye azért mindenki azt várta, hogy Szoboszlai el fogja lőni ezt vagyis hát kapura fogja lőni ezt a szabadrugást, ugye ezekből a szögekből azért rugott ő már néhány gólt, és általában el is rugdossa ezeket, erre nem nagyon számítottak, ugye látszik is, hogy itt létszámban nincsenek is létszám fölényben vagyunk, ugye 4-3-ban vagyunk itt úgymond a hosszú oldalon, és tulajdonképpen nagyon pici hiányzott, hogy nyilván ugye lett, tehát ugye lefújták, ha jól tudom, vagy lefújták volna, ha jól tudom, legalábbis úgy emlékszem, de alapvetően kár, hogy nem találtunk be. Egyébként igen, tehát ez, hogy a legjobban... Talán megmutatták ott a mérkőzés alatt, hogy valószínűleg lett volna, nyilván nem foglalkoztak vele, mert egyébként itt is valamelyes látszik. Shea Adamsnek van benne ugye a lába, de szerintem az Orbánnak a mellkosa az ugye előrébb van. Igen. Hát ugye ez így most nem foglalkozott vele senki, mert ugye végülis nem fejelte be az Orbán. Igen, de egyébként ez baromi érdekes volt számomra, hogy létezhet az, hogy egy ilyen szituációban hát úgy létezhet az, hogy abszolút nem számítottak erre. Ez egy teljesen olyan szög, meg olyan táv, ami a Szoboszlainak jó. Szerintem 10-ből, most ha visszanéztük volna az ő szabadugásait, akkor 10-ből 10-et ő ezeket kapura lövi, hiszen neki az egy jó esély a gólszerzésre a rugótechnikájával, és erre nem számítottak. Ez egy nagyon-nagyon szép dolog, hogy volt egy ilyen variáció, és ezt meglépték, és ráadásul ugye pontosan kivitelezték. Egy csapatnál mondjuk hány ilyen
mondjuk egy ilyen szituációra, mondjuk hány ilyen variáció lehet a tarsolyban? Hát szerintem 2-3 maximum. Amit biztonsággal végre is tudnak hajtani, és jó lesz. Nyilván, ha most van egy olyan rugód, mint mondjuk a Szoboszlai, vagy ugye egyes csapatokban vannak ezek a specialisták, akkor nem nagyon kell gondolkodni, mert lerakja, és konkrétan ugye valószínűleg kaput fog találni, és annál jobb nem lesz, mert azt kiüti, a kapus visszaüti a mezőnybe, ugye lásd a Neuernak a védését, ahol majdnem gólt rúgtunk belőle, ugye ott mondjuk pont a másik oldalról lőtte, tehát innen a balkötőből, és ugye fölrúgta oda a rövidbe, tehát igazából nem fontos, de látjuk, hogy egy ilyen szituációban mennyit lehet egy ilyen variációval nyerni. Sajnos kimaradt, de igen, amit említettél, valószínűleg lett volna. Legyen inkább Les, mert akkor nem bosszankodunk, hogy ezt miért fejelte fölé. Igen. Akkor azt mondjuk, hogy... De egyébként, hogy Orbánt védjem, ugye itt említettem Botkát már, a tegnapi meccsen, minthogyha körülbelül mindenért kárpótolt volna. Nekem kicsit legalábbis olyan volt. A régi Orbánt láttuk a pályán, én azt gondolom, tehát ahogy az a lélek jelenlét, amiről ugye már sokat beszéltünk, az az aura, ami ott középen megjelent, nagyon-nagyon sokszor ugye volt, hogy odaért, blokkolt, stb. Irányította a védelmet, szerintem zseniálisan játszott. Igen, de én nem gondolom, hogy ő annyira rosszul játszott volna itt a mérkőzéseken. Most nyilván a svájci meccsen nem voltak hibái, ugye a végén volt az a fejese, mondjuk az nem meccsel döntő tényező volt. Nyilván, ha most mondjuk akár egy továbbjutásnál egy gólon múlik, akkor persze. Alapvetően most a németek ellen volt ugye az a szituáció, szerintem azért ő nem volt rossz. Nem elővehető. És ott meg a védekezésünk alapvetően szerintem azért nem volt rossz a németek ellen, tehát alapvetően az úgy működött, és ott ő se játszott a vélemény szerint rosszul, itt meg ahogy mondtad, szerintem jól játszott, tehát igen, ugye ez a svájci meccs, ez állandóan ott van mondjuk az emberek fejében, ugye, hogy ott azt nagyon el lett rontva az első fél idő. És egyébként, hogyha belegondolunk, akkor egy olyan nemzetnek, mint a miénk, amelyik azért nem egy top csapat, tehát nem egy top válogatott, ott sajnos, ha tovább akar jutni a csapat, akkor egy nagyon gyenge fél idő se fog beleférni sajnos. Tehát ezen a szinten olyan csapatok vannak, hogy a Svájcán volt egy gyenge félidőnk, 2 gólos hátrányban voltunk. Tehát, hogy igazából is nem tud visszajönni már a csapat, és ott a vereség. És ugye itt azért a 3 meccsnél egy vereség azért az elég sokat nyom alatba. Úgyhogy nyilván ez nem egy tanulságot kell ebből levonni, mert ez nem mondtam semmi újat. De igen, egy ilyen EB-n nem fér bele rossz félidő. Lehet, hogy a franciáknak belefér egy rossz félidő, meg esetleg a németeknek, mert még úgy is kihozzák X-ra a meccset, vagy adott esetben kikapnak, de majd a másik 2 meccset meg fogják nyerni, de nálunk, ahol igazából minden egyes pontért meg kell küzdenünk, meg kell harcolnunk, ott az nem fér bele. De azért még mindig reménykedjünk, hogy belefér, és hogy tovább fogunk tudni jutni a csoportból. És hát valamivel több mint 2,5 perces összefoglalóból sokat elmond, hogy 39 másodpercnél járunk, amikor már a 89. percnél van a következő, amit el tudtak tenni. És hát itt ugye Szoboszlainál van a labda, Schäfer érkezik a támadással, és itt lesz egy lövés. Gyakorlatilag ezzel fejezi be. Igen. Volt más esélye itt Schäfernek gyakorlatilag? Most, vagy... Ez egy kicsit olyan, hogy ugye ebből azért megint csak elég nehéz gólt rúgni ebből a szituációból. Jól zárták szerintem a skótok. Igen, nem is nagyon lehetett sehova lőni ezt a labdát nagyon, tehát ez a rövidet meg ki kell védeni a kapusnak. Most nyilván ez megint lélektanilag jó, kapura lőttünk, megint szögletünk van, fönn vagyunk, támadunk, tehát ebből a szempontból jó, de azért itt olyan óriási nagy gólhelyzet nem volt benne. Talán, ha itt kitolja jobbra a Csobotnak, akkor ugye lehet, hogy ő le tudja tolni, és akkor abból van egy beadás. Ugye? Hogyha most ő egy bokából leteszi, jobbra a Csobot be tudja tolni, lendületből érkezik, és akkor, hogy belőtt labdára, akkor nyilván az Ádám Martin, illetve a hosszún a Sallai. És akkor a következő az meg már a 91. perc.
Ugye itt már ugye Varga nincs a pályán, sőt már ugye az előzőnél sem volt pályán, sajnos. Ádám fog kapni egy labdát, ugye, ha jól láttam, talán Sallaitól. Ő leteszi, és Szoboszlai meg. Hát... És itt kérte egyébként, ugye Nagy Zsolt, itt a Hajdú Pisti is kiemelte. Igen, itt azt kell megnézni, hogy valóban kérte, de azért nem tudom, hogy ott ezt át tudta volna oda passzolni. Lehet, hogy most egy passzal át tudja passzolni, de itt azért szerintem még nincs is a látószögébe. Alapvetően meg innen azért még benne van az is, hogy belövi. Tehát alapvetően szerintem nem oldotta meg rosszul, de lehet, hogy be tudta volna passzolni, ezt aláírom. 92. perc, ugye ez a kapufánk, itt már nagyon kinyílik gyakorlatilag így van, mindenki. Itt már nagyon. Itt megmondom őszintén, hogy azért ezt itt, azért meg kell, hogy legyünk őszinték, azért ezt a Csobot Kevin elrontotta ezt a labdát, mert rosszul vette át, kicsit túlfutott, és igazából lőhetett volna egy sokkal jobb szögből is, de a rossz átvételnél utána azzal, hogy egy kicsit rászadt a labdára, le kellett fékeznie, már nem tudott olyan jó lövést leadni. Ugye nyilván még így is be is rúghatta volna, de hát így lett kapufa. Azért most, ha megnézzük, azért a végén már nem valami jó szögből lő. Tehát tulajdonképpen már majdnem az 5-ös sarkáról lő, még így is megrúgta a kapufát, tehát el tudta rúgni a hosszú sarkot, de azért az első érintése jobb, akkor szerintem az egy még jobb szögbe lőhetett volna a kapura. Így van, és hát ez kifele. És talán még itt is be lehetett volna passzolni, így már van. utólag. Igen, én is azt néztem, hogy Szoboszlai igen. érkezett bent. És a 90. Itt van a gól, igen, amikor az Ádám Martin blokkolja ezt a lövést, és abból indulunk el. Igen, és az Orbán teszi is ki, Ádám Martin blokkol, Orbán teszi ki ugye a szélre, ugye Szoboszlainak. Igen, itt már Sallai már itt kérte a Szoboszlaitól a labdát, ugye nem kapta meg, ő a Csobotot választotta, a Csobot viszont nagyon jól csinálta, mert ugye ott belement a futóversenybe a skót játékossal, és nagyon jól tette, hogy visszavette, és megtartotta a labdát, és adott egy szép labdát a Sallainak. A Sallainak, aki meg egyébként tök jól megnézte azt, hogy ne legyen lesen. Így van. Itt egy kicsit alá is szalad egyébként a skót. Hát a skót hibázott, mert igazából ugye a Csobotnál két skót játékos volt, tehát ő neki harmadiknak nem kellett volna annyira bemennie középre a tengely felé. Igen, és akkor viszont ezt jobban kontrollálta volna ezt mármint a Sallait, hogy ne tudjuk keresztbe passzolni ezt a labdát. Így van, és itt már nem is ér ki egyébként kristálytisztán. Igen. Ugye itt Szoboszlai lemarad, mondhatjuk ezt. Meg a igen, jó, hogy nem ért bele igazából a Szoboszlai, és akkor így a hosszú érkező Csobothoz eljutott a labda. Aki pedig ugye... Igen, szépen a rövidbe berúgta. Szépen a rövidbe berúgta, így van. És akkor eufória, katarzis. Így van, én szerintem amilyen energiákat mozgósítottunk, ugye volt ugye ez a sok hatás tulajdonképpen ugye a Varga Barna sérülésénél. Ennek ellenére szerintem a végén jól játszottunk, megfutottuk a területeket, nem az volt, hogy elfáradtunk, meg nem értünk föl, hanem igenis felértünk, voltak helyzeteink, kapufát rúgtunk. Tehát én azt gondolom, hogy ebből a szempontból ez teljesen megérdemelt győzelem volt. Így van, úgyhogy várhatjuk az eredményt, mert hogy ezzel ugye, ahogy már említettük, meg kéne tudná, amúgy is a harmadik helyre ugrottunk fel, és hát várjuk a további eredményeket, mert innentől kezdve a sorsunk az már nem a mi kezünkben van egyben. Ugye a mai napon, amikor az adás felvétele zajlik, ugye Albánia-Spanyolország mérkőzést rendeznek, illetve Horvátország-Olaszország mérkőzést. Nekünk az lenne a jó, ha egyik csapat sem, tehát sem az albán, sem a horvát csapat nem tudna nyerni, így van, igen. Mert hogy egy-egy pontjuk van. Ugye az olaszok
valószínűleg már mindenhogy megelőznek minket, kivétel abban az esetben, hogyha 3 góllal nyer Horvátország, de ezt meg nem nagyon tudom most így hirtelen, hogy nem létezik a koordinátorrendszeremben, de hát nem tudom, meglátjuk. Itt az angol, dán, szlovén, szerb csoportnál pedig nekünk az lenne a jó, hogyha ugye a szlovéneket megvernék az angolok, mert hogyha nem verik meg, és jön a szokásos angol X, akkor sajnos ez a szlovén csapat előttünk fog végezni, és hát ugye a dán-szerb az meg független, vagy a dán-szerb csörte az meg gyakorlatilag független a számunkra, hiszen hogyha a dánok X-elnek, akkor abban az esetben ugye már mindenhogy előttünk végeznek, és hogyha pedig a szerbek nyernek, akkor 4 pontjuk van, szintén ők is előttünk végeznek. Így van, hát a holland-francia-osztrák csoportban ott szintén kevés esélyünk van, hiszen ugye a lengyelek már ugye kiestek, az osztrákok pedig még mehetnek egyébként a második helyért, amit ugye megvan erre a sanszuk egy esetleges győzelemmel, sőt, vagy hát abszurd helyzetben még akár a franciákat is megelőzhetik, hogyha a lengyelek valahogy pontot csennek a franciáktól, és az osztrákok nyernek. És akkor van ugye a román, belga, szlovák, ukrán csoport, hát ott is azért nehéz elképzelni azt a forgatókönyvet, hogy mondjuk a szlovák-román mérkőzésen, ahol egyébként mindkét csapatnak a döntetlen az tökéletes eredmény, mert hogy mindkettő csapat pontosan tudja, hogy ha a döntetlent játszik, akkor bejut, tehát 4 ponttal ugye már nem lehet kiesni gyakorlatilag, ezt lehet mondani. Úgyhogy nekik az tökéletes az a 0-0. Ha netán tippversenyben vagy, akkor azt így igen. ki lehet matekozni. Igen. Ugye annó voltak olyanok még a 2004-es elvén. Nyilván azért ezt nehéz azért úgy játszani, szerintem, mert hát... Hiszel a tiszta játékban. Persze, így van. Hát a 2004-es EB-n volt egy olyan Svédország, nyilván Dánia... mindenki, ha törekszik egyfajta nagyobb biztonságra, hogy ne kapjunk gólt, és az legyen az elsődleges, akkor azt gondolom, hogy azért ma már tudnak úgy védekezni csapatok, hogy lehozzák nullára, bár ugye egy rögzített játékhelyzet, szöglet, szabadrugás, ami bármikor megeshet, akkor ugye azért akkor szoktak ilyen érdekes meccsek ugye jönni, amikor hirtelen valaki gólt rúg, vagy kap, hogy akkor úgy felpesdül az egész mérkőzés, de lehetnek nyilván döntetlen szakmeccsek. És ha még ugye a kedd után érdekes lenne számunkra a történet, tehát még nem lennénk tehát biztos továbbító pozícióban, akkor ugye a portugál, török, cseh, Georgia csoport marad az, amelyiknél lehet úgymond sanszunk. Ebben az esetben ugye csak annyit kellene elérni, hogy a törökök valahogy pontot csenjenek ugye a csehektől, és a csehek ne nyerjenek a törökök ellen. Én szerintem abban benne van az, hogy a törökök megverik a cseheket egyébként, én azt gondolom. Azért Németországban óriási szurkolótáboruk van, tehát fél stadion az nekik fog drukkolni, tehát én azt gondolom, hogy arra megvan egyébként az esély. Főleg úgy, hogy egyébként ugye a cseheknek az egyik legjobbja, Patrik Schick, aki egyébként most már a cseheknek nem csak a legjobbja, hanem a valaha volt legeredményesebb cseh játékos az EB-ken. Ugye Milan Barost maga mögé utasítva, aki volt ugye még a 2004-es EB-nek a gólkirálya, ha jól emlékszem. Sérülés miatt lehet, hogy nem fog játszani. Úgyhogy meglátjuk, hogy Hamburgban mi lesz. Ugye ráadásul Kovács István fogja vezetni a mérkőzést, úgyhogy mindenféleképpen érdekes csörte lesz a számunkra. Reméljük, hogy erdélyi fivérünk kedvező eredményt fog lefújni vagy sipolni. Úgyhogy nézzük meg, én azt mondom a második fordulónak a történéseit. Hát ugye a német-magyarról már beszéltünk, a Svájc-skóton pedig nem gondolom, hogy most lenne értelme erről beszélni, főleg úgy, hogy ugye Skócia kiesett, úgyhogy az A csoport esetében beszéljünk a harmadik fordulóról, ugye a magyar már túl vagyunk, kiveséztük. A
Németország-Svájc mérkőzésből nem sokat láttam, megmondom őszintén, Igen. és szerintem senki magyar. Úgyhogy hát ott a németek konkrétan pontot kellett, hogy mentsenek ahhoz, hogy megnyerjék végül a Hát igen, azért kvartettjüket. nyilván azt gondolom, hogy ott volt egy meg nem adott gól, azért a statisztikát nézzük, akkor nagyon sok támadása volt a németeknek. Igazából én azt olvastam, meg láttam, hogy találtak egy gólt a svájciak, és akkor ugye a németek meg utána futottak az eredmény után. Hát most igen, vannak ilyen meccsek. Én azt gondolom, hogy ez a meccs akkor csak ebbe a formában lehetett X, hogyha a Svájc szerzi meg a vezetést. Pedig az elején úgy tűnt egyébként, hogy Igen, ugye a ugye németek lefújtak szerzik meg. egy szabálytalanságot, amiből utána egy gól lett, ráadásul azért belegondolunk, egy jó nagy kapusiba volt. Sommertől, pedig őtől nem szoktuk Igen. ezt meg. Igen, úgyhogy Így van, úgyhogy végül is a németek megnyerték ezt a számomra csoportot. meglepő volt azért, mert idézve a legjobb kerettel, vagy a legjobb 11-el álltak föl, tehát nem változtattak. Ez lehet egyébként probléma, mert néztem ugye a statisztikát, tehát az azért mindenféleképpen megnéztem, és például én pont azt mondtam, hogy Nagelsmann nem feltétlenül épp elmélyű abban az esetben, hogyha ugye azt nézzük, hogy a 38. percben ugye Jonathan Tah kapott egy sárgát, és így kihagyja a következő mérkőzést, ami jelen esetben ugye valószínűleg a dánokkal lehet, hogyha jól okoskodok, vagy számolok. Hát ugye a 60. perc környékén kezdett el cserélgetni, most nyilván ők azért mérik a játékosokat, milyen állapotban vannak, mit bírnak el. Gondolom, hogyha valami olyat mérnének, akkor biztos, hogy pihentetnének játékosokat, azért azt úgy, hogy már tulajdonképpen tovább jutottak. Most igazából nem tudom, hogy miért nem cserélt. Azért elkezd cserélgetni, de mindig olyan 60. perc környékén. Vagy például én nekem ez fura volt, hogy mondjuk Ter Stegen, ha valamikor, akkor most például pont tudott volna védeni. Most ezt úgy mondom egyébként, hogy 5 tornát úgy védett le a Barcelonának a kapusa, hogy Neuer mögött, és egyetlen egy játékpercet nem kapott. Én szerintem azért így a csoportmeccseknél, ahol azért van még tét, nem gondolom, hogy kapust kéne cserélni, ezt azért ezt szerintem normális. Most az, hogyha mondjuk teszem azt, mint annó volt a Lehmann és a Kahnnál, hogy mondjuk kikaptak ugye a németek az elődöntőbe, ugye a hazai VB-n, akkor ugye a harmadik helyért meg a Kahn védhetett. Azt mondom, hogy ez így az úgy szerintem benne van, de így közben, hogyha leteszi a voksát egy szövetségkapitány egy kapusa mellett, akkor így nem fog változtatni, hogy most a csoportmeccsen belül berakja a másik kapust, hogy neki is legyen játékperce. Én azt mondom, hogy ez nem hiszem, hogy releváns lenne. És akkor azért voltak itt még más mérkőzések. Ugye a Spanyolország, Olaszország volt gyakorlatilag a második körnek a rangadója. Azt kaptad, amit vártál? Nem feltétlenül, én megmondom őszintén, hogy azért jobb olaszokat vártam, de azért valószínűleg azért nem voltak annyira jobbak, mert a spanyolok nagyon jól játszottak, és abszolút az történt, amit ők akartak, és azért ez azért hízelgő. Szerintem ez az 1-0 az olaszokra nézve, mert azért is ez egy öngól volt, de alapvetően azért én azt gondolom, hogy az olaszok mindenben jobbak voltak, és a spanyolok is gólokkal kellett volna nyerniük. Hát így van, hogyha csak a statisztikát nézzük, akkor 24 volt a kapura lövés, 8-1 volt a kaput eltaláló lövés, tehát Olaszország gyakorlatilag egy kapu eltaláló lövéssel hozta le. És ez is egy érdekes dolog, hogy ugye egy ilyen meccsen szerintem, ha nem az olaszok az ellenfelek, akkor ennek 3-0 a vége. Nekik meg még úgy is, hogy sok helyzetük van, és hogy igazából nem védekeztek olyan jól se az olaszok,
megvoltak a spanyol helyzetek, és így is tulajdonképpen egy öngóllal tudnak csak nyerni az olaszok ellen, holott nem tudom, az olaszoknak lehet ilyen aurájuk, mert hogy nem lehet őket nagyon megverni, de érdekes volt. Pedig mondom, tele voltak helyzettel a spanyolok, és nagyon jól játszottak. Hát meg majd később érkeznek meg, ugye legendásan, vagy tradicionálisan inkább így mondom, a kontinens tornákra. Ez most érdekes is lesz azért a olasz-horvát meccs. Azért kíváncsi leszek, hogy az hogy fog alakulni. Ugye a horvátoknak nyerniük kéne. Az olaszoknak meg igazából jó az X. Az olaszoknak jó az X. Mert ugye ha nyernének, akkor sem előznék meg a spanyolokat, hiszen ugye egymás elleni eredmény dönt ebben az esetben. Így van. Tehát igazából számukra teljesen mindegy, hogy X vagy győzelem lesz belőle. És hát, és egyébként azon a mérkőzésen mit vársz alapvetően? Hát egy jó kérdés, ez nagyon nehéz azért ezt most itt kitalálni. Én ilyen X közelire, most a horvátokban talán nem érzem azt az erőt, hogy megverjék az olaszokat. Én az olaszokat nem tartom egyébként rossz csapatnak. Alapvetően azért a régebbi olasz csapatokhoz szerintem viszonyítva többet fociznak, több játék van bennük, többet támadnak is. Még a Mancini féle olaszhoz is mondod? Hát talán egy... Amelyik ugye EB-t nyert. Igen, talán egy picivel igen, én szerintem vannak kreatív játékosaik, tehát hogy mondjuk a spanyol ellen nem sokat láttunk, hozzáteszem, de én őket azért úgy én azért ott az esélyesek közé azért oda beraknám őket. Nem biztos, de azért úgy szerintem ők képesek. Hát mindig számolni. Igen. Igen, és ugye akkor a spanyol-albán lesz a másik találkozó, hát ugye a spanyolok még nem kaptak gólt sem, az albánok viszont 2 mérkőzésen is vezettek. Igen. Ugye a horvátok kezébe volt már gyakorlatilag az albánok elleni mérkőzés, mert ugye megfordították a találkozót gyakorlatilag 3 perc alatt. Így van. De ott is az albánok szereztek vezetést, meg ugye az olaszok ellen is. Igen. Nem is játszanak egyébként rosszul az albán válogatott egyébként. Szilvinyóval meg. Igen, egészen jó focit is játszanak, nem is rosszak. Hát nyilván azért ebbe a 4-esbe azért elég nehéz pontot szerezniük, és ugye egyet már szereztek is. Hát én itt azt mondom, hogy sima, de az én spanyol győzelmet várok, mert én szerintem az a kreatív támadó futball, azt szerintem érvényesülni fog, és a spanyolok biztos, hogy fognak gólt rúgni. Gólokat. Kérdéses egyébként, mert hogy most De La Fuente, mert egyébként amit a németeknél mondtál, az valóban így van, hogy ugye nekik még éles volt a meccs, ugye a csoportgyőzelem szempontjából, a spanyolok viszont már biztosan elsők a csoportban, mert ugye maximum Olaszország hozhatná be őket pontszámban, de ugye amit említettünk, ugye ilyenkor az egymás elleni eredmény dönt, tehát ugye azt lehet mondani, hogy a Spanyolországban De La Fuente dönthet úgy, hogy gyakorlatilag mindenki más, aki nem kapott lehetőséget eddig, vagy nem úgy kapott lehetőséget. Igen, de én szerintem akiket ő be fog hozni, vagy be tud hozni adott esetben, azok azért még mindig egy nagy lehet, hogy még éhesebbek is. Egy az, hogy igen, és még azért minőségben is egy magasabb szintet képviselnek, mint az albán válogatott. Tehát én azt gondolom, hogy azért ők abban a stílusban, amiben játszanak, és amilyen passzban most vannak, meg amilyen önbizalommal teli futballt mutatnak be, szerintem most Albániát meg fogják verni bármennyire, és esetleg nekik nem kell a 3 pont. Idézőjelben mondom azt, hogy nem kell. Legyen igazad. Én azért az X-el is beérném alapvetően. Persze. Na és akkor jön a C csoport, Anglia, Dánia, Szlovénia, Szerbia, jelen pillanatban így áll 4-2-2-1 a pontok száma. Hát itt van gyakorlatilag a legtöbb döntetlen, és hát azért Southgate kapott hideget-meleget, főleg hideget a mostani mérkőzést követően, vagy hát a második mérkőzés után, ugye a dánok ellen. Meg volt a vezetés, ugye Kane lőtte a gólt, aztán Hülman gyakorlatilag
az EB egyik Igen. legszebb gólját lőtte, gyakorlatilag behúzott, vagy behúzta az a Igen. jobb alsóba. Hogy láttad azt a meccset? Hát, most nézd, Anglia alapvetően ugye Nem győzött meg. Mert egyébként már a múltkor is kérdeztem, és... Nem meggyőző, ugye őket is azért a favoritokhoz sorolja az ember, valamilyen szinten, de nem meggyőzőek. De például nem tudom elképzelni, hogy most Anglia mondjuk kikapjon Szlovéniától. Ugye a szlovénekkel játszanak. Az, hogy X, az benne van, bőven. Az baj. De szerintem benne lehet akár egy X. Mert Szlovénia se játszik amúgy rosszul. Véleményem szerint egy X akár benne lehet, de szerintem Szlovénia nem fog nyerni. Tehát inkább angol győzelmet várok, de ugye beszélgettünk múltkor, hogy azért ott van egy érdekes játékos, akit mondjuk nem játszhat, vagy többet játszhatna. Kíváncsi vagyok, hogy most esetleg nem nyúl el hozzájuk, változtat-e a csapaton egy picit. Lehet, hogy az egy rúkot ad nekik, vagy lehet, hogy az jól fog elsülni. Szóval Cole Palmert hiányolja legjobban ugye az angol közvélemény eddig, már hogy eddig még egy percet sem kapott Southgate-től. Ő például teljesen frissen bedobható lehet a szlovének ellen, és hát ugye, hogyha csak a Premier League szezonját nézzük, a mögötte hagyott Premier League szezont, ugye a legjobb fiatalnak választották meg a Premier League-ben, tökéletes számokat hozott, úgyhogy a Chelsea gyakorlatilag nem volt mondjuk azt, hogy sehol nagyon sokáig, de aztán mégis valahogy nemzetközi kupaindulás lett belőle. Úgyhogy hát ott érdekesen várom egyébként, hogy hogyan dönt Southgate, már csak azért is, mert ugye meg kéne verniük Szlovéniát, úgy, hogy annyira meg nem szorulnak rá, hogy megverjék Szlovéniát. Viszont Szlovénia meg már ott lehetne egyébként a legjobb 16-ban. Ugye az utolsó pillanatokban sikerült a szerbeknek mondjuk azt, hogy életben tartani, ugye, mert szó szerint életben tartani. Igen, akkor nekik már 4 pontjuk lenne tulajdonképpen, az a 95. percben volt az a szöglet, ugye? Így van. 95, vagy talán még később is. 95-ben, igen. Tehát tulajdonképpen nekik már 4 pontjuk lehetne. Tehát azért mondtam, hogy a szlovénok szerintem nem rossz csapat, tehát az angolok ellen simán benne van az X. De nyilván egy Anglia viszont bárki ellen azért győzelmi esélyekkel lép pályára, ezt azért tudjuk. Persze. És akkor van egy szerb-dán, ami meg egy kiki meccs lesz, gyakorlatilag ugyanaz, mint a skót-magyar lényegében, annyi, hogy mind a kettő csapat egy-egy ponttal többel lépne a pályára, és ugye a dánok azok gyakorlatilag még veretlenek, ugye 2 1-1-es döntetlen után érkeznek. Hát a szerbeknek csak a győzelem jó, ugye? Azért nekik az 1 pont az nem elég. A dánoknak viszont elég lehet. A dánoknak viszont elég lehet, igen. Szóval akkor D csoport. Hollandia, Franciaország, Ausztria, Lengyelország. Ugye a lengyelek voltak az elsők, akik az Európa-bajnokságon, vagy az Európa-bajnokságról ugye búcsúztak. Ugye ők is azért nem lehetnek már ugye a harmadik helyen, vagy nem végezhetnek harmadik helyen, mert ugye Ausztria hát gyakorlatilag 3-1-re megverte őket egy 1-1-es első félidőt követően, és ugye, hogyha behoznak pontszámban ugye az osztrákokat, akkor is ugye az egymás elleni eredmény rangsorol, és mivel Hollandia, Franciaország már 4 pontos, ezért itt már a lengyelek nem végezhetnek a 4. helynél jobb helyen. Viszont az osztrákok azok számomra, amit gyakorlatilag mondtam az EB-n itt több helyen, vagy az EB előtt több helyen, sötét ló lehet. Nekem baromi meggyőzőek voltak. Jól játszanak. Ugye a franciáktól is egy jó meccsen egy öngóllal kaptak ki, igen. A lengyeleket tulajdonképpen simán verték, azt kell, hogy mondjam. Kimondta jó játékkal, elég sima győzelmet arattak. És hát kíváncsian várom ezt az utolsó fordulót, hogy ugye a franciák ellen, illetve a hollandok ellen mire lesznek képesek.
Én azt gondolom, hogy látva a holland csapatot, egy döntetlenre jók lehetnek az osztrákok. Én is ezt gondolom egyébként, és ezt gondoltam az EB. Még adott esetben még akár nyerhetnek is egyébként, de egy döntetlenre szerintem biztos, hogy jók. Nyilván ettől még benne van, hogy Hollandia nyer, mert hát azért azt tudjuk a holland csapatnak az erejét, hogy hát ismerjük, de alapvetően benne lehet egy döntetlen is. Igen, és ezen a mérkőzésen egyébként annyira nem volt mondjuk azt nagyon nagy érdekesség, ugyanakkor Mármint melyikre gondolsz? A lengyel-osztrákra. Lengyel-osztrák, aha. Viszont a holland-francián ugye említettük, hogy 0-0 lett, és ott elvettek a hollandoktól egy gólt, de azt a gólt... Igen, az ugye az egyetlen egy ugye 0-0-ás meccs eddig. Így van. Jól tudom. Azért itt igaz, hogy 0-0 volt, és nem mondom, hogy a legjobb iramú és a legjobb mérkőzés volt alapvetően, és nem csak azért, mert nem volt rajta gól, de azért a hollandoknak ugye volt az a meg nem adott gólja, volt helyzetük, a franciáknak szerintem 2 ordító helyzetük volt itt a Griezmann révén, tehát alapvetően azért itt lehetett volna, azért esetett volna egy gól ezen a meccsen is, tehát azért nem volt egy annyira unalmas 0-0-ás meccs, de valamiért nem sikerült betalálni egyik csapatnak sem. Igen, itt a Griezmannnak gyakorlatilag hát a Griezmannnak ez most a másik helyzete volt, igen. Volt 13:30-nál, meg 13:48-nál, tehát egy fél percen belül volt gyakorlatilag és lesz még neki egy, amikor a Kanté ugye keresztbe passzolja neki, és ő meg rosszul veszi át, és tehát akkor igazából 3. Neki igen, 3. Nem tudta átvenni, és konkrétan hanyatt esett és belőtt a kapusra, pedig 5 méterre volt tulajdonképpen. Te ezt megadtad volna, vagy nem? Hát igen, ez ugye érdekes. Ez nagyon megosztó volt. Ugye megosztó, mert ugye általában ugye arra szokták használni a jelzőt, hogy zavarta a kapust, amikor mondjuk előtte áll, lesen egy játékos, takarásban van, a labda, nem látja a kapus a labdát, nem tud elvetődni, viszont itt igazából nem előtte áll, tehát a labdát láthatta a Maignan ugye rendesen, hanem inkább mellette állt ugye a holland játékos. Itt ugye azt sérelmezték, hogy tulajdonképpen nem tudott elvetődni, mert ott állt a holland játékos, és ezért ítéltek itt lest. Valahol azért van benne igazság. Igen, ez olyan, hogy most amúgy lehet, hogy el sem mozdult rá, mert nem is tudott rá elmozdulni. Hogyha tényleg, ha meg el akar, akkor meg lehet, hogy nem tud elugrani, mert ott áll mellette, ugye azt hiszem a Dumfries. És hát hogy nem, ismételten N'Golo Kanté lett a mérkőzésnek az embere, ugye Zsinórban másodjára, tehát második mérkőzésén is a franciáknak Kanté lett a meccsembere. Úgyhogy gyakorlatilag itt is a kritikusoknak egy csattanós választ adott, mert ugye sokan azt mondták, hogy Deschampsnak a válogatási elvét nem nagyon értették, hogy mondjuk hogyan kerülhet be Szaúd-Arábiából 2 év kihagyás után, stb. De hát én azt gondolom, hogy nem csak a védekezésnél, hanem ugye Griezmann helyzetén is ugye ő tette keresztbe, tehát hogy eddig zseniálisan. Hát azért ott az egész középpályának egy ilyen motorja, és nagyon jól játszik, mint támadásban, mint védekezésben. Tehát igazából azt a megszokott formát hozza, amit korábban láttunk tőle, akár a Chelsea-nél. Nézzük akkor az E csoportot. Románia, Belgium, Szlovákia, Ukrajna, hát itt ugye már az előbb beharangoztuk gyakorlatilag, így előzetesen, de hogy ez az a csoport, ahol 2 kör után 3-3-3 pont. Csoport, igen. Itt aztán tényleg minden eredmény előfordulhat, aki igen. pontot szerez, az gyakorlatilag jó eséllyel tovább fog jutni, és hát ugye a románok a szlovákok ellen játszanak, a belgák meg az ukránok ellen. Így van. A románoknak ez azt jelenti, illetve a szlovákoknak is, hogy egy 0-0-ás döntetlennel gyakorlatilag tovább mehetnek, mind a ketten. Más kérdés, hogy ugye a Szlovákia akkor utána kit kapna, stb. De a románok akár, tehát hogy egy döntetlen esetén minimum második helyen végeznek.
Az ukránok viszont ugye az első mérkőzésen belefutottak a románok elleni 3-0-ba, úgyhogy ez még veszélyes lehet számukra. És hát nagyon úgy nézett ki, hogy a szlovákok ellen is befutnak. Ugye Sránc góljával ugye a szlovákok megszerezték a vezetést. Ugye Sránc vezeti az Európa-bajnokság góllövő listáját, ugye Musialával és Mikau Tadzéval karöltve. De aztán mégis tudtak fordítani az ukránok. Ugye Zinchenko passzából Shaparenko volt eredményes, illetve Jaremcsuk meg Shaparenko passzából volt eredményes, de hát az a második gól az tényleg zseniális volt. Igen, így van. Nagyon szép. Légstopp volt. Nagyon jó helyre indult be, nagyon szépen kapta meg a labdát, gyönyörűen vette át és elpöccintette a kapus mellett. Én azt gondolom, az ukránok alapvetően nem ezen a meccsen se játszottak rosszul, de még én azt mondom, hogy a románok elleni meccsen is az első fél órában nem játszottak ők rosszul, sőt, egész jó kontrollálták a játékot. Ugye volt ott utána az a védelmi hiba, az a kicsit céltalan passzolgatás, amit szerintem már föl lehetett volna jutatni a középpályára, a támadósorba a labdát. Végül visszakerült a Lunyinhoz, Lunyin rosszul találta el, abból gólt kaptak, utána meg azért egy véleményes gólt kapott a Lunyin megint csak, ami vélemény szerint azért az ő hibája, és ott azért el is dőlt a mérkőzés. És tehát hát egyébként Rebrov a második mérkőzésen már ki is vette a Lunyint, igen, és azért, hogyha belegondolunk, akkor alapvetően azért az ilyen meccset befolyásoló dolgok voltak, és azért azzal el is ment nekik a mérkőzés. Most itt a szlovákok megint csak nem játszottak rosszul se, szerintem megérdemelten fordítottak, úgyhogy azért kíváncsi leszek, hogy Belgium ellen mire képesek. Egyrészt Rubin remekül védett, én azt láttam. Tehát egyébként ott az elején a szlovákoknak több helyzete is volt. Ha jól emlékszem, akkor az első félidőben igen, jobban is játszottak sokkal, mint Ukrajna, aztán a második félidőben szöges ellentéte volt, legalábbis én így láttam a találkozót. Igen, meg hát megint nagyon-nagyon buta gólt kaptak, tehát egy bedobás igen. Után átdobták a védő fölött a labdát, aztán utána a beadásnál meg nem tudom, a Zinchenko az nem érezte, és nem jól ugrott föl, vagy rosszul számított. Igen, tehát hogy nem nőtt elég magasra. Tehát hogy igazából elég buta gól volt ebből a szempontból, tehát ők azért, most már azt mondom, hogy ezekből a gólokból 3 ilyen volt. Viszont előre azért a Jarmolenko, a Mudrik, Dovbyk, igen, Jaremcsuk. Ott van bennük kreativitás is, potenciál is, tehát ők azért tudnak szép dolgokat csinálni, és ugye szép támadásaik is vannak, tehát egyébként nem rossz az ukrán csapat, én úgy gondolom. Én azt gondolom, hogy ezért Belgium meg fogja őket verni, Belgium szerintem most javuló formát mutat. Szerintem most azért magabiztosabb volt a játékuk, bár ugye a szlovákok ellen se játszottak, én szerintem rosszul, sok helyzetet hagytak ki. Most a második meccsükön én azt gondolom, hogy azért elég jó teljesítményt nyújtottak. És ezt több statisztika is ugye alátámasztja. Ugye egyrésztről azért itt mondjuk el pár érdekességet, ugye a belgák gólja 73 másodperc után született, ugye Tielemans találatáról van szó, ugye ezzel a válogatott történetben a leggyorsabb gólszerzője lett a nagy tornákat tekintve, tehát ideértendő az Európa-bajnokság mellett ugye a világbajnokság is, illetve ugye Doku is abszolút, hát azt lehet mondani, hogy függetlenül attól, hogy az első mérkőzésen volt az a hibája, ami ugye végzetes lett végül. Hát igen. A párharcokat tekintve, ugye már 9-nél jár, a megnyert párharcokat tekintve, ez a legtöbb az egész EB mezőn tekintve, és csak 3-an alakítottak nála ki több helyzetet, ami szintén egy megsüvegelendő teljesítmény. Igen. Aki kevésbé egyelőre, vagy hát mondom, hogy adós azzal, amiért itt van, az Romelu Lukaku, de egyben ő a legszerencsétlenebb hát jó, de azért ha azt nézzük, hogy tényleg hogy a 3 érvénytelen gólnál jár, az azt jelenti, hogy azért már 3 gólt ő rugott. Tehát azért én azt gondolom, hogy
persze ilyen, most a VAR idejében azért sokszor olyan érvénytelenítve van, amit ugye nem is lát az ember szabad szemmel, az pár évvel ezelőtt még sima gól lenne. Tehát én azt gondolom, hogy ő benne, hogyha mindig van ennyi helyzete, akkor azért be fog találni, amit előbb-utóbb azért nem fognak elvenni tőle valószínűleg, úgyhogy... Hát igen, egyébként a világ egyik leghíresebb gólja, ugye a Maradonának az istenkeze gólja sem születhetett volna meg, ha ugye abban az időszakban létezik VAR, úgyhogy lehet, valószínűleg nem, igen. Lukaku a belgák Maradonája. Na mindegy, a viccet félretéve nézzük akkor meg az utolsó csoportot, ugye ahol Portugália már tovább jutott, és nem csak, hogy tovább jutott, elsőként jutott tovább, ugye 3-0-ra verte a törököket, egészen meggyőző játékkal, de egyébként a törökök sem voltak annyira alárendeltek. Hát nem, ugye volt az első gól, amit szépen kijátszották ugye a portugálok, hát a második az elég érdekes volt, azzal szerintem azért saját magukat mattolták, és... Ilyen Benny Hill zenét alá lehetne vágni. Hát igen, ez ugye nagyon lehúzza egy csapatnak a morálját, főleg úgy, hogy ugye most nem is az első gól, hanem a második, tehát már 0-2 van, ugye az egy Portugália ellen, visszajönni a meccsbe 1-0-ról is nehéz, ugye főleg ugye itt nem a török csapat volt az esélyes, és akkor utána kapnak egy gólt, és akkor csinálnak utána egy ilyen másodikat, ami tulajdonképpen azért eléggé hát lenullázta őket, és onnantól kezdve én azt éreztem, hogy nagyon nincsen esélyük, nem hogy győzni a pontszerzése se. Ugye a portugálok első találatát a Bernardo Silva szerezte. A City támadójának egyébként ez volt az első gólja a nagy tornákat illetően, a VB-ket és az EB-ket figyelembe véve. És hát ugye a második gólnál, ami meg ugye szóba jött. Tulajdonképpen a Cancelo a Ronaldoval méltatlankodott, hogy igen. Ő jobbra adta, a Ronaldo balra mozgott, és akkor közben a törökök elintézték ezt a helyzetet így. Itt kihibázott egyébként ennél a gólnál szerintem. Nekem az volt a furcsa, hogy ha visszajátszuk, akkor én azt láttam, hogy a török játékos föl is néz. Amikor eladja, akkor itt szerintem nézett. Igen. És ugye akkor viszont nem igazán, tehát hogy nem ugye ő utána vakon passzolta, a kapus meg már kiindult, itt is ugye? Van, igen. Látod, hogy fölnézett, viszont akkor nem igazán értem, hogyha ennyire ott fölnézett, akkor úgy, hogy nem látta, hogy a kapus azért elindult. Mert most igazából mondhatjuk azt, hogy a kapu mellé gurítsuk haza a labdát, mert nyilván, hogyha bármi van, akkor ne menjen be, de azért itt ezen a talajon, meg hát ilyen minőségű füvön azért ezt a kapusok ma már megoldják, tehát hogy hát ezt mondják, nem értésnek. És akkor jött a harmadik gól, a portugáloknál, ott pedig Cristiano Ronaldo full gólhelyzetben, tehát abszolút gólhelyzetben, ugye teljesen önzetlenül passzolt. Hát a teljesen önzetlent azt tegyük zárójelbe, mert hogy ugye én azt gondolom, hogy Ronaldo is, ha nem is minket néz, de az biztos, hogy nézi a statisztikákat, és hát ugye még volt egy olyan rekord, ami nem az övé volt, az a legtöbb gólpassz rekordja, ugye az EB-ket tekintve, de hogy nem, ezzel már egyébként átvette a vezetést, ugye 7 asszisztja van, ami az EB-ken abszolút rekordot jelent. Úgyhogy 3-0-al mentek akkor tovább. Akkor valószínűleg azért adta ezt le. Igen. Pár évvel ezelőtt nem biztos, hogy leadta volna ezt a labdát. Igen, mert a legtöbb gólt már ő tartja, akkor már minek? Igen, de egyébként meg azt gondolom, hogy egy ilyen szituációban ez teljesen jó döntés, és még azt mondom, csak az, hogy ez egy racionális döntés is alapvetően, mert így a társad az tulajdonképpen egy 100%-os zicsert rúg, amit nem tud kapus hárítani. Tehát tulajdonképpen én azt gondolom, hogy ez egy teljesen jó döntés volt, és jól csinálta. Volt még itt egy Csehország-Georgia találkozó, ahol ugye 1-1-es döntetlen született. Mikautadze góljával, ugye, vagy büntetőjével szerzett vezetést ugye
a grúz együttes. Némileg én azt gondolom, hogy meglepetésre, mert az első félidőben is talán közelebb voltak ugye a csehek a gólhoz. Igen. Tehát ha megnézzük, azért 12-2 volt a kapurölövés, 7-1 a javukra, a várható gólok is több, mint egyel, vagy hát közel egyel, egy egésszel több volt a cseh oldalon. És aztán mégis menniük kellett az eredmény után, és akkor sik az 59. Hát igen, percben. ugye érdekes, mert ugye pont a törökök ellen meg jobban játszottak a grúzok. Vagy a grúzok. Ott ugye tulajdonképpen ugye az a 3-1 az úgy alakult ki, hogy az utolsó percben is mentek még az egyenlítésére a grúzok, sőt volt is lehetőségük, helyzetük is, és akkor utána, amikor fölment a kapus is, akkor egy kontrából eljött, egy szöglet utáni kontrából eljött a török csapat, és úgy lett 3-1, tehát ez egy nagyon szoros mérkőzés volt amúgy. Vagy erről, ahogy már beszéltünk, ugye Csehország-Törökország mérkőzést rendeznek, illetve Georgia-Portugália találkozókat. Itt is gyakorlatilag az lenne jó, hogyha, amit már beszéltünk, hogyha a csehek ugye nem nyernének, csak azt számoltam egyébként, hogyha mi van akkor, hogyha Georgia megveri Portugáliát. Hát én ezt ugyanúgy érzem, hogy szerintem a Portugália nem fog kikapni Georgiától, tehát hogy legrosszabb esetben is az egy X lesz az a meccs. Megint csak azt mondom, hogy a portugáloknak van olyan minőségük abba a keretben, hogy én azt gondolom, hogy bárkit, hogyha átcserélnek, akkor ugyanúgy fognak tudni nyerni a grúzok ellen, mint hogyha a teljes kezdőjét rakná föl. Hát kíváncsi leszek például most akár a Pepére vagy a Ronaldóra, hogy most ennél az állásnál például ugye 40 évesek ők mindketten, például pihennek-e? Le lehet-e ültetni, pihenni a Ronaldót mondjuk? Erre azért kíváncsi vagyok, hogy ebbe fognak-e variálni. Hát szerintem még megnézi azt a, nem tudom, statisztika könyveket, hogy még van-e valami rekord, amit meg lehetne dönteni. Hát végigmentünk itt a csoportokon, úgyhogy azért a végén kérek tőled egy tippet, hogy tovább jutunk-e, vagy sem. Hát az a baj, hogy nagyon sok összetevős a dolog, nagyon sok mindennek kéne klappolnia, de itt azért, ahogy végigmentünk a meccseken, szerintem alapvetően erre van azért reális esély. Tehát, most egyébként 75% az esély, számítógép kiszámolta. Igen, tehát hogy nyilván ez már nem a mi kezünkben van, meg bízhatunk a többi csapatba, meg láttunk azért, vagy lehet, hogy fogunk is még látni furcsa eredményeket, de én azt gondolom, hogy azért van rá azért esélyünk, és nem annyira ilyen föltől elrugaszkodott dolog, tehát simán benne van egyébként a pakliban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt az adást, hogyha végignéztétek, az külön öröm, mert akkor látjátok azt az elköszönést is. Érkezünk majd még a következő, tehát az EB következő szakaszában hasonló adásokkal. Remélhetőleg egyébként lesz mit elemezni, már mint a magyar részről, tehát ez azt jelenteni ugye, hogy még játszunk egy mérkőzést, úgyhogy tényleg köszönöm szépen még egyszer. Ha nem tettétek volna eddig, akkor iratkozzatok fel a csatornára, Inside the Offside, de hát ugye úgyis azon a YouTube-on nézitek, tehát látjátok, és van egy Facebook oldalam is, ahol szintén általában ilyen érdekesebb, rövidebb, néha hosszabb írásokkal szoktam jelentkezni. Az algoritmushoz pedig, hogy pörögjön, ott pedig nyomjatok egy lájkot, amit ezúton is köszönök, meg neked is köszönöm, hogy itt voltál, Attila. Én is köszönöm, hogy Élveztem ismételten a beszélgetést, úgyhogy sziasztok! Sziasztok!